Végre megérkezett az Age of Mythology Retold, úgyhogy ebből az alkalomból úgy gondoltam, hogy ki is próbáljuk a játékot. Üdvözlet mindenkinek, ez a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy-egy körökre osztott vagy valós idejű stratégiai játékot játszunk. Jelen esetben az Age of Mythology felújítását, amely a második felújítása ennek a játéknak, és amely nagy izgalommal töltötte el nem csak az Age of Mythology, hanem az Age of Empires rajongókat is, hiszen némiképpen meglepő, hogy a Microsoft ennek a résznek a felújítása mellett döntött. Különben a Microsoft nagyon jó ezekben a felújításokban, hiszen az Age of Empires több részét is már többször is ráncfelvarták, és egy ilyen újabb felújításnak vagyunk illetve fültanúi az Age of Mythology Retold személyében. Az elkövetkezendő pár hétben én arra gondoltam, hogy akkor most megismerkedünk, illetve újra játsszuk ezt a régi új játékot, amely az Age of Mythology Retold nevet viseli, és amely 2002-ben jelent meg egy felújítást, az Age of Mythology Definitive Edition személyében már megélt, és ez a második minden eddiginél nagyobb felújítása a játéknak. Látszik már a kezdőképernyőről, hogy a készítők sok munkát tettek bele, és leginkább az Age of Empires 4 látványvilágára hajaz legalábbis a főmenő. Hogy mit tartogat nekünk még az Age of Mythology Retold, azt pedig mindjárt meglátjuk. Ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk. Kezdjünk is akkor egy új hadjáratot. A nosztalgia jegyében szerintem én a hivatalos hadjáratokat fogom végig játszani, legalábbis ameddig jutunk. Jelen pillanatban 3 darab hivatalos hadjárat van, a szigony bukása rögtön 3 frakciót is magába fog foglalni, a görögöket, az egyiptomiakat, illetve az északi frakciót. Az arany ajándék, ha jól tudom, egy új hadjárat, ez csak az északi frakcióval foglalkozik, amely egyébként némiképpen kibővült az Age of Mythology eredeti részeihez képest, valamint az új Atlantis, amely pedig a negyedik, a Titánok frakció történetét fogja bemutatni, és ez pedig már a kiegészítőt fogja jelenteni. Már a korábbiakban belekóstoltam ebbe a játékba, de akkor most játsszuk rendesen végig, tehát akkor kezdjük a bevezetéstől, és nézzük, mit is tartogat nekünk az Age of Mythology Retold. That looked like Theris. It has been a long time since you sent him to the underworld, Arkantos. Fighting old battles again? Yes, old enemies. I still see them here. You have won more battles for Atlantis than can be counted. Faced opponents no other man dared fight. That was long ago. Today Atlantis' enemies live only in my dreams. I face feeble pirates now. Is that what you believe, Atlantean? Atlantis still has enemies, and you are still the one who will face them. Any who threaten my home or my family will soon have a place in my dreams. These are enemies unlike the others, Arkantos. Do not let your guard down. Dark times are coming, and you are needed. Arkantos, awaken. Admiral! Sir, Yes? we've sighted land on the horizon. We should reach Atlantis soon. Excellent. It will be good to see my son Castor again. You cannot ignore the omens, Arkantos.
Lord Poseidon's displeasure is clear. We must help break the siege at Troy. Troops we send now will be lucky to arrive before the fight is over. Even if they do, their only task will be to show the banner of Atlantis, not a task for an admiral. It would shame Agamemnon if we sent one of your junior officers. He already complains that we do not pay enough attention to the Greek colonies. No, it must be you! What? Hey, Castor, stay here. Akkor csapjunk bele rögtön a lecsóba, mert rögtön ezt a krákent kell nekünk itt elhárítani. Very effective at killing Szép nagy darab. such as the Kraken. Polip. És nagyon kellemesen össze tudja törni a hajókat, illetve el tudja hajítani az embereket. 6 darab hátralevő kalóztámadás van, ezeket kell így első körben megakadályozni. Az igazsága az, hogy különösen az első pár pályán ez is egy ilyen tutorialbe oltott kampány, tehát megismertet minket a játék alapjaival. Akik az Age of Empires-t ismerik, nem lesznek meglepődve, sem azon, hogy a falusiak élelmet szereznek, sem pedig azon, hogy katonák vannak, de az Age of Mythology-ban mindezek mítikus szörnyekkel is ki fognak egészülni, még nem is ezen a pályán, hanem majd a következő pályán fogunk látni mítikus szörnyeket, legalábbis a mi oldalunkon. Most itt pedig még egyelőre katonák ellen kell harcolni, de jönnek majd a mítikus szörnyek is. És annak érdekében, hogy a kalózokat elhárítsuk, minél több katonai egységet kell csinálni, gyakorlatilag mindenhol. Mert hogy mindenhonnét támadhatnak, és mindenhonnét támadnak is. Már a közepes fokozat sem feltétlenül csilles, ott is lehetnek meglepetések, de talán nem annyira nehéz az egész, mint az Age of Empires 4-ben a közepes fokozat. És a játékot egyébként teljes magyar felirattal, de angol szinkronnal kaphatjuk meg. Egy kráken és 2 kalózhajó érkezik. Látszik, hogy fűtött a harci kedvük. Jó lenne őket is lenyilazni. És még ezek a hajók is lődösnek, úgyhogy muszáj lesz réssel lenni. A játékban vannak az úgynevezett isteni erők, attól függően, hogy milyen isten támogatását kérjük, illetve választjuk, attól függően lehet ezeket az isteni erőket igénybe venni. Most éppen Pallas Athénétől a helyreállítást, egyszerűbben fogalmazva a gyógyítás. Nos, ezek a hajítógépek nem feltétlenül a leghatékonyabbak a krákenek ellen, viszont ezek ellen meg hatékonyak lesznek. Közben már itt is támadnak. És nagyon szépen animálták ezeket a hajókat, tehát konkrétan lehet látni, ahogy égedezik rajta a matéria, ahogyan ég az egész hajó. Felfejlesztjük a hoplitákat. Úgyhogy lényegében ez az egész Age of Mythology, illetve az Age of Mythology Retold, az egy Age of Empires mítikus környezetben, de ennél persze azért sokkal több. Ha jól emlékszek, akkor az alapjátéknak 32 darab küldetése volt, úgyhogy majd meglátjuk, hogy ezeket végig tudjuk-e játszani. Itt már az Anubita egy mítikus teremtmény, méghozzá az
egyiptomiaknak a mítikus teremtménye, ami közelharcban jó, és rá tud ugrani az ellenségre. Lege? Párat át is vezénylek ide, mert itt egy kicsit gyengébb a védelem. A fegyvertárban pedig tovább lehet fejleszteni az egységeket. Még nem ez az utolsó, de itt már azért jönnek elég keményen. Lehet, hogy egy Petroblast is átnyomok oda. Prostagma. Na, ott már el is hajította a Kraken az emberünket, itt pedig már a Skorpió ember is jön. Ő is az egyiptomi civilizációból. Lehet ismerős. Szerintem most toljunk egy helyreállítást, bár egy kicsit késő. Még nekem is bele kell jönni a gyakorlatba, bár a hős az szinte egyedül megoldja. Akkor fölépítkezünk. És a következő kalóztámadásra már kapunk segítséget is. Ezek az isteni varázslatok egyébként ilyen töltetekkel működnek. Az eredeti Age of Mythology-ba csak egyetlen egyszer lehetett használni, itt már úgy látom, hogy legalább kétszer lehet, de elképzelhetőnek tartom azt is, hogy majd a későbbiekben még több töltetet lehet felhasználni. Na, itt már egészen sokan jönnek, de nem sokáig kell kibírni. Több oldalról is megtámadtak bennünket. És igen, hogyha a Kraken valakit megfog, akkor annak ott annyi. Jó, ezt itt lenyomtuk. És most megérkezett a felmentő sereg. Lehet őket lenyomni, mint a bélyeget. Hát, jó, persze megnyerjük, de azért. És akkor itt pedig lehet egy villámot hívni. Nem is csak egyet, többet. Mint isteni erőt. És akkor minden jó, ha vége jó az első pályának. Viszonylag gyorsan meg lehetett nyerni. Kantos. His creatures helped the pirates. Father, they stole the trident. What? Yes, it was stolen during the fighting. Kamos. There could not be a clearer sign, Arkantos. We are losing Poseidon's favor. We must act. I will go to Troy as you ask. I'm going to get that trident back on the way. Sethos, take supplies aboard and get the men together. We're setting sail. Can I come? No, I need you here in case they come back. Don't worry, this errand will not take long. Tesz egy gyors kitérőt a trójai háborúba. Mi az neki? Kamos, tehát egy Minotaurus, aki ellopta Poseidon szigonyát, és most ezt kell tőle visszaszereznünk. And he leads us to Kamos too. Archers, ready your bows! Prepare to come about! A második küldetés az már a bázisépítésről is szól. Aki az Age of világában jártas, annak ez sem lesz ismeretlen. Mint hogy a felderítés sem, úgy tűnik rögtön itt van valami csúnyaság. Akkor gyűjtsünk először élelmet, és utána pedig fát és aranyat. Igen, ebben a sorrendben célszerű: élelem, fa, arany, és van itt egy isteni kegy, ami állatokat és csirkéket idéz meg, és több élelmet
Your villages tudunk ezáltal szerezni. support your growing population. Van egy szállítóhajó, meg egy triérész. Nagyon jó egyébként, hogy abszolút korhű a megnevezés, még annak ellenére is, hogy mítikus környezetben játszódik a játék. És a korábbiakhoz képest én úgy látom, minthogyha sokkal gazdagabb lenne az állatvilág, a flóra és a fauna, mint amilyen volt, nem is beszélve a kidolgozottságról, de hát az természetesen elvárható, és ilyen nagyon közel lehet rájuk közelíteni. Ami pedig, hogyha megnézzük, akkor az arcuk is szépen ki van dolgozva. Van olyan, aki tétlen. Egyelőre nincsen, csak szeretnék, hogyha egy házat építenénk. És ugyanúgy, ahogy az Age of Empires-ben korok vannak, méghozzá 4 fajta kor, derítsünk föl erre is. Itt van egy To advance to the next age, lazító deadly myth units, you must build the temple. falusi. Mennyi kell nekünk? Választani kell majd egy kisebb istent, és 400 élelembe fog kerülni. Ez az Age of Mythology-nak egy sajátossága. Először az Age of Mythology-ban jelent meg ez, hogy egy korral együtt választanunk is kell különböző istenek között, aztán ezt az Age of Empires 3-ba is átemelték, hogy választanunk kellett akár nemzetek között, vagy akár híres hadvezérek, tábornokok között. Igazából bármelyik jó lehet, de most akkor válasszuk Árészt, mert ez a pestis, ez nekem tetszene. Viszont egy templomot azt még kell építeni, mert hogy a görögök úgy fogják megszerezni ezeket az isteni kegyeket, amikkel majd a mítikus egységeket lehet építeni, hogy imádkoznak a templomnál. Ez teljesen változó az egyes népeknél, hogy hogyan szerzik meg az isteni kegyet, a görögöknél viszonylag egyszerűen imádkozni kell a templomnál, isteni kegyet szereznek, és akkor abból tudnak mítikus egységeket létrehozni, illetve mítikus fejlesztéseket vásárolni. Most akkor már el lehet kezdeni imádkozni, sőt akár többen is megtehetitek ezt. Most átlépünk a klasszikus korba, és Théseuszt, a hőst is életre lehet hívni. Közben itt a sertések szépen híznak, majd csak akkor vágjuk le őket, hogyha már mindegyik jó kövér lesz. És ezt a szárnyas repülő lovast már meg is lehet építeni. Ez arra lesz jó, hogy föl tudja deríteni sokkal gyorsabban a környéket. Between resources. Úgy látom, hogy már automatikus felderítés is van. Csak már itt vannak a kalózok. Bántják ezt a kis szegény Pegazust. Na, ez egy újdonság, ami eddig nem volt, hogy tudniillik választani lehet a különböző prioritások közül, hogy mi az, amithez jobban ragaszkodjanak, mit termeljenek jobban. Jelen esetben így akkor legkevésbé fát fognak termelni, és aranyat, illetve élelmet pedig jobban. Most akkor ezt megerősítjük. Közben sikerült tovább lépni a következő korba, jöhetnek is majd a mítikus teremtmények, amint sikerült ezt kiimádkozni. Na, itt már van is valami ellenség. Gyere csak vissza akkor. Kéne még nekünk egyrésztről ilyesmi,
Másrésztről pedig mindegyik elment termelni. Ne ezt csináljátok, hanem imádkozzatok buzgón. Na meg állj. Prostagma? Ne. Megyek oda neked. Úgy látom, hogy egy-egy töltetet lehet mindenből felhasználni, és akkor itt látszik, hogy a mesterséges intelligencia már az Age of Mythology-ba is megjelent, mert így lehet alakítani a termelést. Nem tudom, hogy ezt minek tették bele, igazából nagyon jól meg lehetett oldani ezt enélkül is, de ám legyen. Virágozzék minden virág. Jöhet még egy küklopsz, és közben pedig akkor lehet elkezdeni hajót is építeni, valamint a barrak sem ártana. Még mindig elégedetlen vagyok azzal, hogy viszonylag csak kevés embert tud egy-egy ház kiszolgálni, bár mondjuk itt már 10 fő, az azért egy fokkal már jobb, illetve a templom is ad talán 5 kapacitást, ebben nem vagyok feltétlenül biztos. De majd ez ki fog derülni. Harmadik korba pedig még most nem lehet fejlődni, de ez, hogy erősebb épületek legyenek, valamint, hogy Athéné is jelenjen meg, az egy hasznos dolog lehet. Kaptunk egy ilyen hippocampuszt, ő is egy felderítő egység, és akkor itt lehet építeni a különböző hajókat. Nézzük, mi van, mert már nekem is régen volt. Ugye van ez az alapgája, a triérész, a 3 sorevezős gája, van ez a pentekonter, ami közelbe megy és úgy üti-vágja, püföli a hajókat, van a pusztító, ami távolról tudja őket lőni, illetve van a szállító hajó, valamint vannak halászhajók, azokról ne feledkezzünk meg, mert élelemtermelés szempontjából hasznosak lesznek. Föl lehet fejleszteni a küklopszokat is, aminek hatására erősebb támadás, területre ható sebzés, illetve ezek a küklopszok el is tudják majd hajítani azokat, akik megtámadnak, természetesen az az adott egységnek az első és utolsó dobása, tehát hogyha eldobják, akkor az ott meg fog halni. Nem túl nagy a térkép, ugye meglátjuk, hogy mi van itt még. Egyet itt lehet hagyni védelemre. Aha. Na meg is találta, szegény vízi pegazust. Akkor a koncentrált tűz, ahogyan ezt megszoktuk. Nagyon jól beanimálták ezt, ahogyan ég. Még talán az Age of 4-ben sem volt ennyire látványos, ahogyan pusztul a hajó. Ebben már újra házat kéne építeni. Aha. És azért nem is tudtuk megépíteni az összes hajót. Ó. És még most ti is itt próbálkoztok. Ugye, hajók ellen Age of-ban csak ostromgépekkel. Ez alap. Nyírjuk tovább itt a hajókat, akkor szerencsére túlerőben vagyunk, bár azért ezek az ijászhajók is tudnak meglepetéseket okozni. Na egy... Nekem is elveszett, vagy hozok ide még.
Prostagma. Nyomjuk már le. Hetimus. Itt van még egy ilyen pusztító. Prostagma. Lege. Oké. Proszę. Ani. Prostagma. És úgy tűnik, hogy Lege. Hetimus. ez is lövi őket. Prostag. Na most akkor itt szépen mindjárt rendet csinálunk. Ahogy itt elpüfölik. Lege. Még itt az erősítés. Prostagma. És akkor elvileg itt ez a pusztító egység, Prostagma. ami sokkal hatékonyabb lesz. Hetimus. Prostagma. Lege. De talán még hatékonyabb a hajók ellen. Igen. Aranyat kéne termelni, gyerekek. Most már kajából elég jól állunk. Hetimus. Prostagma. Hát ez a megy a szokásos birkózás. Lege. Prostagma. Lege. Ó, Hetimus. most már Lege. kicsit nagyobb erőt kellett volna oda vezényelni. Prostagma. Hát próbálj meg valamit, aztán majd meglátjuk. Prostagma. Hetimus. Ahhoz képest, hogy ostromhajó, ilyen pusztító hajók, Ne. ezekkel szemben nem túl hatásos. Lege. Ezzel az ijászhajóval szemben viszont már azért tud eredményeket elérni, és nem is nagyon sebződik. Hetimus. Prostagma. Na jó, mindjárt lenyomjuk. Csak ez a pusztító is Prostagma. Lege. ennek áldozatául fog esni, az tuti. Jó, ennek annyi, és akkor innentől kezdve, most már csak ez az egy kerben itt maradt. És akár itt is partra tudnánk szállni. Most látom, hogy simán meg lehetne ezt kerülni. Malista. Esto. Úgyhogy akkor az is lesz. Először kifejlesztjük a nagyobb, vagy erősebb szállítóhajót. Hetimus. Deje. Közben bekaptunk egy támadást. Jó, Prostagma. Volume. elhárítottuk, jöhet még, most már 3 Kyklops is. Ezeket elvisszük, itt marad némi védelem, és akkor nem fognak minket meglepni sem. 35-en férnek a szállítóhajóba. Ez elég jó, mert hogy ez egy jelentős bővülést jelent ahhoz képest, mint amennyi
eddig volt. Szeretjük, amikor kijavítják a játéknak bizonyos hibáit. Legye. Akkor viszont még tudok bőven erőt gyűjteni. Jászlőtér Πρόσταγμα. és ház. Πρόσεχε. Az viszont kétszer is. Τέκτον. Használható fát és aranyat találtál egy hajóroncsban. De valószínűleg az itt van. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Gyere még te is be. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Még jöhettek ti is. És akkor a többiek itt maradnak bázist védeni. És még egy pár íjász is. Rettentő íj. Rendkívül gyorsá teszi a nyilakat és növeli a sebzésüket. Akkor legyünk rettenetesek. Én szerintem még tuti kelleni fognak házak is. Τέκτον. Meg van itt piac, fegyvertár. Πρόσεχε. Τέκτον. Nem tudom, hajítógépeket lehet-e építeni. Azt viszont látom, hogy templomból csak egyet. Λέγε. Βούλομαι. Ti még jöhettek. Pajzsos gyalogság elhárítására szolgáló egység. Na, ez kell ide. Έτοιμος. Szerintem 21 emberrel már neki merek vágni. Hogy meglepjük a kalózokat. Itt mindig megteszi a maga körét. Előbb-utóbb meg le fogják lőni. De igazából nagy jelentősége nincsen. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. És akkor most jön mindjárt a kellemetlen meglepő, viszont egyébként ezeket elő is lehetne egy kicsit készíteni, ha már itt vagyunk, hogy ne kelljen nekem annyit melózni. Πρόσταγμα. Akkor most lehet ütni, vágni, meg még kaptok egy ilyen pestist is. Hogy csak kicsit belassuljatok. Εισβολή. Akkor már ráismertek torokra. Λέγε. Lenyomták az egyikük Klopszot. Έτοιμος. Ramos is fleeing from the town center. After him! Természetesen Kamosz megint elmenekült. Another time, Arcantos, will end. And I will be there to see it. Your head will hang from my De úgy tűnik, hogy nem túlságosan messzire.
Vagy mégis? At least one of Poseidon's children still favors our enemies. Load the trident aboard the transport. We'll send it back to Atlantis immediately. Viszont a szigony sikeresen visszaszereztük. Így akkor már el tudjuk nyerni Poseidon kegyét, legalábbis nem nagyon fog minket utálni. És mehetünk is rögtön a trójai háborúba. Kantos! By the gods! I did not expect Mother Atlantis would send her best admiral to fight for me. Gracious words, King Agamemnon. And look at this. Ajax, I'm surprised to see you still drawing breath. These Trojan dogs keep trying, my friend. Good to see you again. Who did you upset to get sent so far from home? Well, someone had to come and help you put an end to this. Helen is held behind their walls, and we've had little luck breaking through. We are about to change that. You have arrived in time for our final push, Arkantos. Get your men ashore. You can make your camp to the east, but be careful. Trojans have some scouts in that area. When you are done, we will start preparations for our assault. Leje? Akkor készüljünk föl Trója lerohanására, Etimos, esto, vulone. ami annyit fog most jelenteni, hogy áttörjük itt a védelmet. Prosese? Ne, esto, És itt malista. ezt a gazdátlan települést behúzzuk. Erőteljesen első korban vagyunk, úgyhogy nem is látom, hol van itt élelem. Ja, de itt vannak a csirkék is. Meg itt vannak a szarvasok is. Ani. Jöhet a városháza, Prosi, és malista. akkor majd innét kell nekünk kiterjeszkedni. Meg szerintem rögtön akkor már templomot is megépítem. Hetimos. Csak szegény nem tudja hova visszavinni. Akkor egyelőre építsétek ezerrel a városházát. Nézzük autófelderítéssel mit tudunk elérni. Tudunk is rögtön a 2. korba fejlődni, ja, ezt itt el kéne pusztítani, meg ezt is. Akkor itt dokkokat kell építeni, viszont akkor jó sok fára van szükségünk, és akkor itt nem a részt választanám, hanem most Hermészt, hogy a kentaurok is tudják majd a hajókat macerálni. Leje, malista. Ezt itt viszont sajnos el fogják pusztítani. És utána mehetünk majd csak tovább. Utána mondjuk gondolom valószínűleg erre fognak jönni, már itt is vannak, úgyhogy... Ez annyira nem jó, mert csak a 2. korban lehet bármifajta hajót is fejleszteni, most mint hogy ott megálltak volna. Jó, az nem baj. Hetimos. Még ne is gyertek ide. Majd csak akkor, hogyha már lesz flottánk. Menjetek aranyozni. Ani. Meg ti is. Vannak elég sokan. Úgyhogy ez egy szép kihívás lesz. Viszont a kentaurhoz csak isteni kegy kell, meg fa.
arany az nem is. Pár munkás gyermeket viszont azért még tolok, mert kevesen lesznek így. Most ezek 3-an vannak, hogyha 5-öt rájuk tudok küldeni, az már akár jó is lehet. Termeljél fát, illetve előtte építsél házat. De már közel van a poplimit. Πρόσταγμα βούλομαι. Λέγε πάνι. Itt erre mi van? Πάνι. Itt van a 2 trójai dok. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Már jött is egy ilyen Ορθός. Λέγε πάνι. randasság. Ισμάχιν. Nem baj. Ráfázol. Ilyen túlerővel mindenképpen. Πρόσταγμα. Βουφορβός. Λέγε βουφορβός. Vuforvosz kaját is jó lenne, hogyha termelnétek. Ρητόμος. Esto. Έτοιμος. Itt a raktár. Ezzel közelebbről is be fogják tudni gyűjteni a nyersanyagokat. Βούλομαι. És az áldás. Esto. Az Age of Mythology-nak egyébként egy komoly hátránya, hogy nem igazán lehet az egységeket gyógyítani, csak ilyen isteni keggyel. Πρόσεχε. Erődítményt lehet építeni, viszont tovább lehet fejlődni a heroikus korba is, vagyis a hősök korába. Έτοιμος. Még egy 2, és az már elég lesz, és kémleljük már ezt ki egy Pegazussal, hogy mi a helyzet. Ráadásul Hermésszel ezt tovább is lehet fejleszteni. Heroikus flotta, az mondjuk csak mitológiai egységek ellen lenne jó. Növeljük a nyersanyag kitermelés sebességét is. És hogyha beizítom ezt, akkor automatikusan máshogy fogják gyűjteni az erőforrást. Igen, ezzel az a probléma, hogy viszont az isteni kegyet így egyáltalán nem fogják gyűjteni. Pedig az isteni kegy is egy erőforrás lenne, ugye? Tehát nem lenne ez haszontalan, hogy újra tervezi az egész erőforrás menedzsmentet, csak pont az marad ki, hogy közben akkor elfelejtenek imádkozni. Esto. Πρόσεχε. És elvileg akkor akár maguktól tudják építeni a farmokat is, ha jól láttam. Nézzünk erre, hogy mi van. Nézzünk ki erre, hogy itt mi van. Itt egy ilyen. De ezek viszonylag gyengék. Πρόσταγμα. Na jó, akkor még egy ilyen Pentakonter, az jöhet. Θρητόμος. Πρόσεχε. Θρητόμος.
akkor újra tervezi magát. Közben már magától megépítette a farmot is. És most többen mennek el fát gyűjteni, és kevesebben élelmet, mert hogy tengeri erősséget fejlesztünk. Trója Afrodité szenvedélyének segítségével átlép a heroikus korba. Azt már lassan nekem is kéne. Mindig fából van, nagyon kevés. Έτοιμοι, βρυτόμος. Csak jobb ezt manuálisan megcsinálni, mint hogy mesterséges intelligenciára bízzuk magunkat. Még jöhet 2 pusztító, és azzal már bőven elegen leszünk. Etymos. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Kaptunk is egy támadást, és ráadásul a Minotaurus az így tud támadni, hogy szétdobja az egységeket. Jó van, nem para. Megoldjuk. Έτοιμος. Most az a kérdés, hogy gyógyulnak ezek maguktól, vagy talán a templom közelébe kell őket vinni? Még az is lehet. Έτοιμος. Βούλομαι. Ορθός. Λέγε. Πάνω. De nincsen hatása. Támadjunk. Πρόσταγμα. Abból baj nem lehet. Egy hulladék. 2. Λέγε. Πρόσταγμα. Bosszút állok ezért a zöld falujért. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Az íjászt azért nyírjátok ki. Έτοιμος. Milyen egy kis disznók ide jönnek a közelbe. Πρόσταγμα. Λέγε. Ha jót akarsz magadnak, akkor menjél messzebb, Πρόσταγμα. mert akkor a városháza nem tud lőni. Építeni kell egy fegyvertárat, vagy piacot, és akkor lehet majd a következő korba Λέγε. átlépni. Πρόσταγμα. Τεκ. Aranyból szerintem már elég van, úgyhogy akkor jöhet a farmgazdálkodás. Πρόσταγμα. Illetve a fegyvertár ide. Λέγε. Good work. With the Trojan docks destroyed, Agamemnon's army can land. És ezzel, hogy
Ezt elpusztítottuk, Prostagma. kaptunk némi segítséget. Etimos. Elég jó profi egységekkel, na jó. Akkor oldjátok meg ezt itten okosba. Hú, azért itt bőven vannak, de hát mint tudjuk, Ijász a lovas ellen nem sokat ér. Szerintem szegény lovasságot bekapta a baráti tüzet. Nem baj. Most már ez is mindjárt múlt idő lesz. Hogy is van. A Maci meg itt békésen el van a hajítógépek mellett. Meg akkor már porig rombolom. Most ugye saját frakció ellen harcolunk, mert mind a kettő a görög mitológia világába tartozik. Mindjárt tovább tudunk lépni a harmadik korba. Még ezt a magas les romboljátok le. És akkor indulhatunk erre. Tovább. Ami pedig titeket illet, ti pedig jöhettek erre tovább. Elég durván meghaladtuk a pop limitet. Kentaurokat még felfejlesztem. És lássuk, miből főzünk. Valószínűleg ez az erősebb település itt. De hát sokat ez se számít. Prostagma. Igazából itt az lenne jó, hogyha el tudnátok kerülni itt is a városházát. Prostagma. Rendesen pusztultak ezek a pentekonterek. Az ott egy kolosszus. Az lenne a feladat, hogy minél távolabb kerülni a városházától, de még így is van, akik tudnak lőni. Szépen sneaky módon próbáljuk meg legyakni. Na, itt nem lehet csöngetni. Azt a oroszlán, meg minden egyéb. Ez azért csúnya. Hát ezek úgy megleptek, mint annak a rendje. Most már eltakarítottuk őket. Ez is halad, ahogy halad, de hát... ide még kelleni fog egy pár hajó. Visszamehettek, és akkor 3-as számukor nekik van nemeai oroszlánjuk, akkor én meg támadok a hüdrával, amivel, mint tudjuk, Héraklész is viraskodott, bár a nemeai oroszlánnal is. Az első munka a nemeai oroszlán legyőzése volt, a második meg a hidra legyőzése, de a monda szerint azzal küzdött meg inkább, nem az oroszlánnal.
Rendben. Ez sikerült. És győztünk is. Hát azt hittem még le kell győzni az egész trójai város, de úgy tűnik, hogy akkor majd a következő küldetésben fog megtörténni. Akkor én köszönöm szépen a figyelmet, ez lett volna az Age of Mythology Retold bemutatójának első része, a jövő héten pedig folytatjuk kalandozásunkat a görög mitológiában. Figyeljétek az Andrew City Life oldalát, mert a héten vasárnap még láthattok egy nagyon jó városépítős játékot, utána pedig hétfőn szokás szerint újra City Skylines. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, sziasztok!